A Felsőörs és Lovas határában található két völgy, a Malomvölgy és a Királykút-völgy, forrásaival a Balatonfelvidék egy kevésbé ismert, de természeti értékekben kiemelkedő területe. Eötvös Károly, aki a Balatonfelvidéket viszonylag érintetlen állapotban ismerhette meg a 19. században, a Balatoni utazás című híres könyvében több fejezetben is visszatér a Malomvölgy és a Királykút-völgy természeti szépségeire. Tőle tudjuk, hogy a Királykút-völgyben a hagyomány szerint már Szent István király is járt. Ezért nevezik a völgyet és a sziklából fakadó forrást is Királykútnak. A két völgyet, melyek csak pár kilométeres szakaszon haladnak egymástól függetlenül, találó módon 100 forrás völgyének hívja Eötvös a területen fakadó számos forrás miatt. Sziklaforrásból indul a Királykút-séd, a maga körülbelül 750 köbméter per napos vízhozamával, míg egy tágas és lápos égerligetben tör fel a víz a Malomvölgyben, és indul balatoni útjára a Malomvölgyi sédben, körülbelül 5-6 ezer köbméter per napos vízhozammal. A feltörő víz föld alatti karsztárolókból származik, és nagyon karbonátos. Ennek is köszönhető, hogy jelentős a patakmederben a kálciumkarbonát, azaz a mészkiválás. Ez az elhalt növényi vázakat és kidőlt fatörzseket összetapasztja, és szép mésztufagátakat hoz létre. A 43 darabból álló gátrendszeren átbukó víz adja a völgyben folyamatosan hallható patakzúgást. A víz morajlása olyan érzést kelt a távolabbi helyeken is, mintha egy gyors folyású hegyi patak zúdulna lefelé. A terület jó ideig érintetlen volt a meredek sziklafalaknak köszönhetően, s csak a vízimalmok miatt volt némi emberi tevékenység a völgyben. A helyzet akkor változott meg jelentősen, amikor a vezetékes ivóvízellátásra tértek át a környékbeli falvakban, és a bauxitbányászat miatt jelentősen csökkenteni kellett a karsztvízszintet. Először a malomvölgyi forrásokra telepítettek forrásvízművet a 70-es évek közepén, aztán elfoglalták az aranyosi forrást és a Csiker forrást is. A vízművek vizét levezették a Balatonpartra, hogy a parton lakók és a nyaralók is forrásvizet ihassanak. A kitermelt vízmennyiséggel egyre kevesebb jutott a patakok medrébe, aminek egyik leglátványosabb következménye az lett, hogy a két patakból kipusztult a Sebespisztráng. Sajnos a hivatásos természetvédelem sem fedezte fel időben a területet, és a 90-es években a víz teljesen eltűnt a völgyekből. A karsztvíz csak az utóbbi 10-15 évben kezdett el újra visszatérni és folyni annak köszönhetően, hogy a nyírádi vízkivétel lecsökkent, és leállt a Balatonpartra történő vízszállítás is. Sajnos a balatonparti települések vízellátója egy olyan ötlettel állt elő, ami újra veszélyezteti a terület vízháztartását. A cél az, hogy karsztvízzel váltsák ki a teljes balatoni felszíni vízkivételt, és minden balatoni épületbe karsztvizet juttassanak a sok esetben 10-20 kilométerre létesítendő karsztkutakból. Ennek az egyik vesztese lehet a Malomvölgy és a Királykút-völgy. A Királykúti forrástól 700 méterre 2 kút fúrását tervezik napi 3000 köbméteres vízkivétellel. Ez a vízmennyiség 4-szerese a forrásból feltörő víznek. Nem nehéz megjósolni, de a modellszámítások is azt mutatják, hogy a völgyből újra el fog tűnni a víz.